bocsánat, hogy nehéz ide találni elnézést. Semmi baj. Mondja, Klopsnok úr, hogy is volt ez? Én csak pár hete mondtam ott Matlárházán, a Lomnici csúcsnál, Matliverőben. Még nem mondtam a diplomán, itt medikusnak, mert Budapesten kidobtak az egyetemen. Erre nem szívesen beszélek. Majd minden nap próbáltunk, volt amikor kétszer is. Ezek árnyalt próbák voltak, tehát nem mindegyik volt összpróba, színészekkel külön, zenészekkel külön, és így tovább. A zene már tulajdonképpen állt, amikor a próbákat elkezdtünk, tehát egy 3 hetes ciklus van mögöttünk, és most ért ez véget, itt vagyunk már a MÜPA színpadán tulajdonképpen, ahova az egész bemutatót szánjuk. A zenészeink, ugye a keyboardistánk a Mizsei Zoltán, az ütősünk Födör Bálint, a bőgőnél Huszár Mihály, jó magam basszusfuvolán játszom, és a képfelelősünk Grillus Ábris, aki bejátszott hangokat is kezel, és tulajdonképpen a képet ő nem csak bejátsza, hanem modifikálja. And after the courtyards, the second palace surrounding them, and more staircases and courtyards, and yet another palace, and so on for thousands of years. And if at last we should burst through the outermost gate, but never, never would this be. The capital still lies before him, the centre of the world, immersed deeply in his own rumble. No one could force his way through here.